Sziasztok és üdvözlünk mindenkit a Kódkonyha legújabb adásában. Én Berta vagyok. Én pedig Imre. Ma egy igazán divatos és misztikusnak tűnő témát boncolgatunk, a prompt engineeringet. Hallottad már, Berta? Olyan, mintha varázsgéket írnánk a gépeknek, nem? Hehehe, viccesen hangzik, Imre, de nem állsz messze a valóságtól. Google-től származó anyagunk szerint a prompt engineering valójában az a művészet és tudomány, ahogyan utasításokat, vagyis promptokat fogalmazunk meg a nagy nyelvi modelleknek, mint például a Gemini. A cél, hogy a lehető legjobb választ kapjuk tőlük. Szóval nem elég csak odavetni egy kérdést, hogy hé, Gemini, milyen az idő? Hanem mérnökösködni kell a kérdéssel. Pontosan. Már egyszerű kérdésekre is válaszolnak, a komplexebb feladatoknál nagyon nem mindegy, hogyan kérdezünk. Egy rosszul megfogalmazott prompt pontatlan, kétértelmű, vagy egyszerűen csak haszontalan választ eredményezhet. Gondolj bele, ezek a modellek alapvetően szavak jóslásával működnek. A promptunkkal adjuk meg nekik a kezdőlökést és az irányt. Értem. Tehát ha azt akarom, hogy a gép verset írjon a macskámról, aki után fülteni, akkor nem csak annyit írok, hogy írj verset, hanem pontosabban kell fogalmaznom. Nagyon jó példa. Minél specifikusabbak vagyunk, annál jobb eredményt kapunk. És a jó hír, hogy a dokumentum szerint ehhez nem kell feltétlenül programozónak vagy adattudósnak lenni. Bárki fejlesztheti a promptolási képességeit. Ez biztató. Akkor mostantól én leszek a promptmester. De mielőtt belevágnánk a technikákba, hogyan is néz ki ez a gyakorlatban? Milyen beállítások vannak? Nagyon jó kérdés. Mielőtt a különböző promptolási technikákba, mint például zerosot vagy felsót, belemennénk, érdemes megnézni, hogyan tudjuk finom hangolni magát a modellt, például a válasz hosszát vagy a kreativitását. Ezek a konfigurációs beállítások. Szóval, Imre, ezek a beállítások segítenek finom hangolni az LLM, vagyis a nyelvi modell viselkedését. Az egyik legegyszerűbb a kimeneti hossz. Egyszerűen már mondhatjuk maximum hány szóból, pontosabban tokenből álljon a válasz. Szóval ha túl sokat dumál a gép, csak megmondom neki, hogy stop. De mi van, ha emiatt félbehagyja a mondatot? Jó kérdés. Pontosan ez történhet. Nem lesz tőle tömörebb a fogalmazása, csak egyszerűen abba hagyja. Szóval a promptot is ehhez kell igazítani, ha rövidséget várunk el. A másik fontos beállítás a hőmérséklet, vagyis a temperatúr. Hőmérséklet. Fázik a gép, vagy mi? Most komolyan, ez mit csinál? Betakarjuk, ha hideg a válasz. Nem egészen. A hőmérséklet a válasz véletlenszerűségét szabályozza. Alacsony hőmérséklet, mondjuk nulla közelében, determinisztikusabb, kiszámítható választ ad, szinte mindig a legvalószínűbb szót választja. Magasabb hőmérséklet pedig kreatívabb, váratlanabb eredményt hozhat, mert több lehetséges szót vesz figyelembe. Értem. Szóval ha verset íratok a macskámról, tekerjem fel a fűtést, de ha matek példát oldatok meg, akkor inkább hűtsük le. Pontosan, de nem csak a hőmérséklet van. Itt jön a képbe Anna, a mi technikai gurunk, aki segít a további beállításokban. Anna. Sziasztok! Örülök, hogy itt lehetek. Igen, a hőmérséklet mellett két másik fontos mintavételezési beállítás a top K és a top P. Ezekkel tovább szűkíthetjük, hogy a modell milyen valószínűségű szavakból választhasson. Top K, top P. Ez most valami slágerlista szavaknak. Majdnem. A top K azt mondja meg, hogy csak a K darab legvalószínűbb következő szóból válasszon a modell. Ha K egyenlő 1, az ugyanaz, mint a nagyon alacsony hőmérséklet. Ha magas a K, több lehetőség van, kreatívabb lesz a válasz. A top P pedig úgy működik, hogy összeadogatja a legvalószínűbb szavak valószínűségét, amíg el nem ér egy P értéket, és csak ezekből a szavakból választ. Ez dinamikusabb, mint a top K. És a lényeg, hogy ezeket együtt is lehet használni a hőmérséklettel. A modell először kiválasztja azokat a szavakat, amik megfelelnek a top K és top P feltételnek, majd ezek közül választ a hőmérséklet alapján. Persze, extrém beállításokkal kiüthetik egymást. Például, ha a hőmérséklet nulla, a top K és top P lényegtelen. Ula, ez már tényleg olyan, mint egy komplex recept a kódkonyhában. Szóval kísérletezni kell, hogy megtaláljuk a tökéletes ízt, vagyis a legjobb választ a mi feladatunkhoz. Pontosan, Imre. A dokumentumot kiindulási javaslatokat, de a legjobb módszer a kísérletezés. Így van. Most, hogy értjük, hogyan fűszerezhetjük a modellt, nézzük meg az alapvető promptolási technikákat, a konkrét recepteket.
Rendben, most, hogy tudjuk, hogyan állítassuk a modell gombjait, nézzük az első alapvető receptet. Ez az írósok prompting. Ez a legegyszerűbb, csak megadjuk a feladat leírását, és esetleg egy kis szöveget, amivel a modell elkezdheti a munkát. Nincs külön példa, innen annál. 0 lövés, vagyis 0 példa. 0 példa. Az elég bátornak hangzik. Működik ez egyáltalán? Mondjuk, ha meg akarom kérdezni, hogy egy filmkritika pozitív vagy negatív. De még mennyire? Egyszerű feladatoknál, ahol a modell a betanítása során már sok hasonlót látott, gyakran tökéletesen működik. Például, ahogy a dokumentum is mutatja, megkérhetjük, hogy osztályozza ezt a kritikát, a her egy zavarott tanulmány ... kívánom, bár csak több ilyen mestermű lenne. A modell nagy eséllyel helyesen válaszolja, hogy pozitív, még akkor is, ha zavaró szót is tartalmaz. Oké, ez tiszta. De mi van, ha az írósot nem elég? Vagy ha azt akarom, hogy a válasz egy bizonyos formátumban jöjjön? Gondolom, akkor jön a ... van shot. Vagy több lövés a few shot. Talált. Pontosan, íme. Ha az írósot nem működik, vagy specifikusabb kimenetre van szükségünk, akkor jön a one shot és a few shot prompting. A one shotnál adunk egyetlen egy példát a promptban, a few shotnál pedig többet, általában 3-5-öt. Ezekkel megmutatjuk a modellnek a mintát, amit követnie kell. Szóval mutatok neki egy jó pizzarendelést, hogy aztán ő is tudjon pizzát rendelni. Vagyis feldolgozni a rendelést. Pontosan. A Dogsi remek példát hoz erre. Megmutatjuk a modellnek, hogy egy kis pizzát képeksajttal, paradicsomszosszal és pepperonival szövegből hogyan lesz egy strukturált JSON objektum a mérettel és a feltételekkel. Aztán adunk még egy-két példát, akár felezett pizzára is. Így a modell megtanulja a formátumot és a logikát. Értem. De mi van a nagyon fura rendelésekkel? Tudja kezelni, ha valaki mondjuk csokis ananászos pizzát kér savanyú uborkával? Az ilyenek készeket is meg kell neki mutatni. Nagyon jó felvetés. Ha azt akarjuk, hogy a modell robusztus legyen és a váratlan helyzeteket is kezelje, akkor igen. Érdemes lehet ilyen extrém vagy edge case példákat is beletenni a few-shot promptba. Persze, csak óvatosan, nehogy összezavarjuk a rossz példákkal. Oké, szóval az írósot, ha egyszerű, few-shot, ha bonyolultabb vagy formázott, a válasz kell. Kezdem kapiskálni. Mi jön ezután? Vannak még trükkösebb receptek? De vannak ám. A következő adásban megnézzük, hogyan adhatunk a modellnek konkrét szerepet, vagy hogyan láthatjuk el extra háttérinformációval a még pontosabb válaszokért. Az alaprecetek, mint az írósot és few-shot, remek kiinduló pontok. De gyakran ennél célzottabban kell irányítanunk a modellt. Itt jön képbe 3 rokon, de mégis eltérő technika, a system, a kontextuál és a role prompting. Rendszer, környezet, szerep, ez most olyan, mint egy színdarab. A modell kap egy forgatókönyvet, egy díszletet, meg egy karaktert? Nem is rossz hasonlat, Imre. A system prompting adja meg a nagy képet, a modell alapvető célját vagy működési módját, például, hogy fordítson, osztályozzon, vagy adjon vissza egy adott formátumot. Ez a forgatókönyv alapja. A contextual prompting adja a díszletet, vagyis az aktuális feladathoz szükséges specifikus háttérinfót. Ez dinamikus, mindig az adott kérdéshez igazodik. A role prompting pedig maga a szerep, egy karakter vagy személyiség, amit a modell felvesz, ez határozza meg a stílusát, hangnemét. Bár átvethetnek, ez a 3 fókusz segít a tervezésben. Vegyük például a system promptingot. Emlékeztek a pizza rendelős példára? Ott a few-shottal mutattuk meg a JSON formátumot, de system prompttal expliciten is kérhetnénk, hogy csillag mindig csillag JSON-ban válaszoljon. Például, osztályozta filmkritikát. A választ ad vissza JSON formátumban a séma szerint. Sentiment, pozitív-negatív semleges, film címe. JSON. Az igen. Akkor a modell nem tud mellé beszélni, muszáj struktúráltan válaszolnia. Ez tetszik. Kevesebb rizsa, több adat. Pontosan. Ez segít a hallucinációk csökkentésében és megkönnyíti a válasz feldolgozását az alkalmazásokban. És a system promptokat biztonsági előírásokra is használhatjuk, például mindig legyél tisztelettudó a válaszaidban. Most nézzük a role promptingot. Itt tényleg felöltöztethetjük a modellt. Mondhatjuk neki, légy egy lelkes, kicsit szórakozott idegenvezető. És más stílusban fog válaszolni, mintha azt mondanánk. Légy egy precíz, tudományos történész. Kérhetünk tőle humoros stílust is. Szuper!
Kérhetem, hogy legyen egy szarkasztikus macska, aki programozási tanácsokat ad. Vagy egy operaénekes, aki recepteket énekel el. Mekkora ötletek? Ha kreatív ötletek, Imre. Elméletileg igen, minél jobban definiálod a szerepet, annál inkább próbálja a modell azt hozni. Végül pedig a contextual prompting, itt egyszerűen extra információt adunk a kérés mellé. Tegyük fel blokkcég ötleteket kérünk. Ha csak annyit mondunk, hogy 3 blokk témát, bármit kaphatunk. De ha hozzáadjuk a kontextus egy retro 80-as években játéktermi videójátékokkal foglalkozó bloghoz írsz, akkor már is relevánsabb javaslatokat kapunk, mint például az árkád kabinetek dizájnjának evolúciója, vagy a pixel art tündöklése és bukása majd újjáéledése. Értem, szóval a kontextus segít a modellnek fókuszálni. Rendszer, szerep, kontextus, kezd összeállni a kép. Ezek már komolyabb eszközök. Így van. Ezekkel már nagyon finoman tudjuk befolyásolni a modell működését. De vannak még ennél is összetettebb módszerek, amelyek a modell gondolkodását próbálják irányítani. Pontosan. Legközelebb belemerülünk az úgynevezett step-back és a chain of thought technikákba. Üdv újra a kódkonyhában. Az előző részben láttuk, hogyan adhatunk szerepet vagy kontextust a modellnek. Most pedig jöjjenek a trükkösebb fogások, amelyekkel a modell gondolkodását próbáljuk meg mélyebbre ásni. Kezdjük a step-back promptinggal. Step back. Lépjünk hátra. Mielőtt nekifutunk. Mint a magasugrásnál. Valami olyasmi. A lényeg, hogy mielőtt a konkrét, bonyolult kérdésre válaszolna a modell, arra kérjük, hogy először gondoljon végig egy általánosabb, kapcsolódó elvet vagy kérdést. Ez segít neki aktiválni a releváns tudást, és utána pontosabb választ ad a specifikus problémára. Olyan, mintha előbb a térképet néznénk meg, mielőtt egy konkrét utcát keresnénk. Pontosan. Például, ha egy videójáték pályájához kellene egy jó sztorit írni, ahelyett, hogy rögtön azt kérnénk, előbb megkérdezhetjük, mik egy jó akciójáték pálya legfontosabb történeti elemei. Az erre kapott általános válasz például elhagyatott bázis Cyberpunk város, aztán felhasználjuk a konkrét pálya leírás promptjában, így sokkal kidolgozottabb ötletet kapunk. Szóval előbb általánosságban gondolkodtatjuk, hogy bemelegítsen az agya, aztán jöhet a konkrét feladat. Okos, mi a következő? A HIAS Chain of Thought, vagyis gondolatmenet prompting röviden kód. Itt arra kérjük a modellt, hogy ne csak a végeredményt köpje ki, hanem vezesse le lépésről lépésre, hogyan jutott el odáig. Különösen hasznos matek vagy logikai feladatoknál, amikkel az LLM-ek néha hadilábon állnak. Mutassa meg a házit. Mint a suliban. Tetszik? Akkor látom is, ha valahol elrontotta a számolást. Így van. Például annál feladatnál, hogy 3 éves koromban a partnerem 3-szor annyi idős volt, most 20 vagyok, hány éves a partnerem? Ha csak a választ kérjük, lehet, hogy rosszat mond. De ha hozzátesszük, vezess le lépésről lépésre, akkor szépen kiszámolja, hogy 3 évesen a partner 9 volt, a korkülönbség 6 év, tehát most 20 plusz 6 egyenlő 26 éves. És ahogy mondott, látjuk a logikát. A kód hatékonyságát tovább növelhetjük a self-consistency módszerrel. Itt ugyanazt a kód promptot többször is lefuttatjuk magasabb hőmérséklettel, hogy különböző gondolatmeneteket kapjunk. Aztán kinyerjük a végeredményt mindegyikből, és azt az eredményt fogadjuk el, amelyik a legtöbbször előfordult. Ez növeli a pontosságot komplexebb feladatoknál. Várjunk csak! Lefuttatjuk többször, hogy máshogy gondolkodjon, és aztán megszavazzuk a helyes választ. Ez olyan, mint egy bizottsági ülés a gép fejében. Kicsit drágának tűnik, Van benne valami, és igen, számításigényesebb. De bonyolult logikai vagy következtetési feladatoknál megéri a plusz munkát a megbízhatóbb eredményért. És ha már gondolatmeneteknél tartunk, van egy még fejlettebb technika, a Tree of Thoughts, vagyis gondolatok fája, röviden TOT. Ez a kód továbbfejlesztése. Ahelyett, hogy egyetlen lineáris gondolatmenetet követne, a TOT lehetővé teszi, hogy a modell egyszerre több lehetséges gondolatmenetet, ágat is felfedezzen, mint egy fa ágai. Kiértékeli ezeket az ágakat, és azt követi tovább, amelyik a legígéretesebbnek tűnik a probléma megoldása felé. Különösen jó komplex probléma megoldásra és tervezésre. Gondolatok fája, ez már tényleg kezd elszállni. Lassan már pszichológusnak kell lenni, hogy promptot írjak. Vannak ennél még hajmeresztőbb dolgok. Ha vannak még érdekességek.
Például amikor a modell nem csak gondolkodik, hanem külső eszközöket is használ a válaszadáshoz. De erről majd legközelebb. Így van. A következő részben jön a React, az API és a kódolással kapcsolatos promptolás. Oké, Anna, az előbb említetted, hogy a modell külső eszközöket is használhat. Ez hogy működik? Kimegy a netre kávézni, vagy mi? Ha nem egészen, bár jól hangzik. Ez a React, vagyis Reasoనంdat gondolkodj és cselekedj paradigma. Itt a modell képes kombinálni a belső következtetéseit külső eszközök, például egy keresőmotor vagy egy API, vagyis API hívás eredményeivel. Várj, API. Azok a izék, amikkel programok beszélgetnek egymással. Szóval a modell tud más programokat is használni. Pontosan. A React egy ciklusban működik, a modell először gondolkodik a problémán, kitalál egy cselekvési tervet. Utána cselekszik, például lefuttat egy keresést. Megnézi az eredményt, majd az új információ birtokában újra gondolkodik, frissíti a tervét, és ha kell, újra cselekszik. Ezt addig ismétli, amíg meg nem találja a megoldást. Ez olyan, mintha én keresgélnék a neten, amikor nem tudok valamit, csak a gép csinálja automatikusan. Menő. Van erre példa a doksiban? Igen, a Metallica gyerekeinek számát hozza fel példaként. A modell rájön, hogy nem tudja fejből a választ. Ezért a React terv az lesz, hogy rákeres a tagokra, majd egyenként a gyerekek számára végül összeadja az eredményt. Lépésről lépésre halad, külső információt használva. Geniális! De ez a sok prompt írás nem lehetne ezt is automatizálni. Kezd fárasztó lenni ennyi technikát fejben tartani. Lusta vagyok, na! Ha, a lustaság néha a legjobb innovátor. És igen, létezik az automatikus prompt engineering, vagy röviden AP. Itt lényegében egy nagy nyelvi modellt használunk arra, hogy nos promptokat generáljon. Promptot íratunk a géppel, hogy aztán egy másik gépnek adjuk. Ez már a Matrix. Hogy működik? Egyszerűbb, mint gondolnád. Adunk egy alappromptot vagy egy példát a modellnek, és megkérjük, hogy generáljon sok hasonló jelentésű, de eltérő megfogalmazású változatot. Például, ha egy webshop chatbotját tanítjuk, megkérhetjük, hogy az egy Metallica pólót kérek s méretben rendelésre gyártson 10 különböző verziót, mint szeretnék egy ses Metallica pólót vásárolni, vagy rendelhetek egy Metallica felsőt s méretűt. És utána kiválasztjuk a legjobbakat. Vagy amelyik a legviccesebb. Ideális esetben kiértékeljük őket valamilyen metrika alapján, és a leghatékonyabbakat használjuk fel. De a lényeg, hogy a gép segít a prompt változatok létrehozásában, ami rengeteg időt spórolhat. Pontosan. És ha már a gépeknél és a programoknál tartunk, mi lenne, ha megnéznénk, hogyan segíthet a prompt engineering a kódolásban. Ez lesz a következő témánk. Üdvözlünk újra mindenkit! Miután kalandoztunk a React világában és az automatikus prompt generálásban, most egy igazán gyakorlatias területre vezünk. Hogyan használhatjuk a promptokat a kódolás során? Íme, te mint fejlesztő, szoktál segítséget kérni a kódban? Hogyne. Főleg, ha valami repetitív dolgot kellene megcsinálni, vagy egy olyan parancsot, amit ritkán használok. Például átnevezni 100 fájlt egy mappában utálom. Tudná ebben segíteni a prompt? Abszolút. Pont erre hoz példát a dokumentumban. Írhatunk egy promptot, ami megkér egy bash scriptet. Mondjuk, írj egy bash kódrészletet, ami megkér egy mappa nevet, majd a mappa tartalmát átnevezi úgy, hogy minden fájlnév elé odateszi a draft alsó vonalszót. És a modell megírja nekünk a case scriptet. Tényleg? Kommentekkel? Mindennel? Az szuper lenne. De azért át kell nézni, mielőtt lefuttatom, ugye? Nehogy letörölje a férgépet, Az óvatosság sosem árt, de a modern modellek elég jók ebben. Viszont nem csak írni tud kódot, hanem magyarázni is. Ha találsz egy kódrészletet, amit nem értesz, csak bemásolod a promptba, és megkéred, hogy magyarázzál lépésről lépésre. Ez zseniális. Nincs több órákig tartó kódbabarászás. És mi van, ha a kód nem is a kedvenc nyelvemen van? Mondjuk kapok egy bash scriptet, de én Pythonban szeretném használni. Át tudja fordítani? Igen, a kód fordítása is egy gyakori feladat, amiben a promptok segíthetnek. Csak meg kell adni a forráskódot és a célnyelvet. Például, fordítsd le ezt a bash kódot Pythonra, és megkapod a Python verziót. Oké, ez már majdnem túl szép, hogy igaz legyen. De mi van a hibákkal? Mert én aztán tudok hibákat írni, tegyük fel, elírok valamit a Python kódban, amit a gép fordított, és nem működik.
Tud segíteni a hibakeresésben is? Na, ez az egyik leghasznosabb funkció. Beírhatod a hibás kódot, sőt, akár a hibaüzenetet is, amit kapsz. A prompt így hangozhat. Ez a Python kód hibát ad. Ide jön a hibaüzenet. Javítsd ki és magyarázd el, mi volt a gond. A modell nem csak kijavítja a hibát, például egy rossz függvénynév elírást, de gyakran javaslatokat is tesz a kód további javítására, például hibakezelésre vagy a kód olvasható betételére. Ja, akkor ez olyan, mintha lenne egy szupertürelmes senior fejlesztő kollégám, aki éjjel-nappal rájön segíteni, és még a kódomat is átnézi. Ez forrad, Dani. Valóban rengeteget segíthet a fejlesztői munkában. Természetesen mindig fontos a generált kód átnézése és tesztelése, de a prompt engineering eszközei óriási lökést adhatnak a produktivitásnak. Ezzel lassan a végére is érünk a technikáknak. Legközelebb összefoglaljuk a leghasznosabb jót gyakorlatokat. Na, Inge, ha már ennyit beszéltünk a programokról és az automatizálásról, nézzük meg, hogyan válhat a promptolás a fejlesztők legjobb barátjává. Képzeld, a modellek kódírásban is tudnak segíteni. Kódot írni? Tényleg? Csak megmondom neki, mit csináljon, és megírja helyettem. Mondjuk egy scriptet, ami átnevez egy csomó fájlt egy mappában. Az rengeteg időt spórolna. Pontosan erre gondoltam. Megkérhetjük, hogy írjon egy bash scriptet, ami bekér egy mappa nevet, majd az összes fájlneve elé odaírja, hogy draft. És lásd csodát, a modell legenerálja a működőképes kódot, még kommentekkel is ellátva. Bash, az kemény. De mi van, ha nem értem a kódot, amit írt, vagy amit más írt? Csak nézem, mint borjú az új kapura. Tud ebben is segíteni? Természetesen, csak bemásolod neki a kódot, akár kommentek nélkül, és megkéred, hogy magyarázz el lépésről lépésre. Felismeri a parancsokat, a ciklusokat, a feltételeket, és elmondja, mi mit csinál. Nagyon hasznos, ha idegen kódban kell eligazodni. Szuper! És ha már itt tartunk, mondjuk, van ez a jó kis bash scriptem, de én inkább Pythonban szeretném használni, mert abból könnyebb webalkalmazást csinálni. Át tudja nekem fordítani? Igen, a kód fordítása az egyik szuper képessége. Megadod neki a forráskódot, megmondod, milyen nyelvről milyen nyelvre fordítson, és a modell megpróbálja a lehető legjobban átültetni a logikát az új nyelvre. Például a bash fájlát nevező scriptből készít egy teljesen működő Python verziót. Ez elképesztő. Akkor most már van egy Python kódom, de várjunk csak. Én most hozzáírok valamit, mondjuk, kérje be a draft szót is a felhasználótól, és írja nagybetűvel a fájlnév elé. Hoppá! Most megelrontottam. Piros hibaüzenetek mindenütt. Pánik. Berta, mit tegyek? Nyugi, Imre, semmi pánik. Még a hibakeresésben, vagyis a debugolásban is segít a modell. Csak másold be neki a hibás kódot, meg a hibaüzenetet, amit kaptál, és kérdezd meg, mi a gond. Tényleg? És megmondja, mit rontottam el? Megmondja, sőt, nem csak a konkrét hibát javítja ki, például, hogy a Pythonban nem upperca se van, hanem pont upper, hanem gyakran javaslatokat tesz a kód általános javítására is. Például észreveheti, hogy nem kezelted a fájl kiterjesztéseket, vagy hogy a kód nem működik szóközös mappanevekkel, és ad egy javított, robusztusabb verziót, akár hibakezeléssel együtt. Hát ez fantasztikus. Akkor a prompt engineeringgel nem csak gyorsabban tudok haladni, de még jobb kódot is írhatok, és a hibákat is könnyebben megtalálom. Ez tényleg a fejlesztő legjobb barátja. Pontosan erről van szó. És ezzel el is érkeztünk a technikák végére. Következő, egyben utolsó részben összefoglaljuk a leghasznosabb jó gyakorlatokat, hogy igazi promptmestereké válhassatok. Elérkeztünk a kód konyha utolsó szegmenséhez. Átvettük a promptolás alapjaitól kezdve egészen a haladó technikákig és a kódolási trükkökig. Most pedig jöjjön a desszert, a legfontosabb jó gyakorlatok, amikkel igazi promptmestereké válhatok. Íme, Anna, készen álltok a gyors összefoglalóra? Hát persze. Jöjjenek a tippek, hogy ne csak össze-vissza kavarjak a kód konyhában. Abszolút. Lássuk a lényeget. Oké, az első és talán legfontosabb, adj példákat. Folyuss a prompting csodákra képes, mert megmutatja a modellnek, mit várunk tőle. Ez javítja a pontosságot, a stílust, mindent. Következő, legyél egyszerű és specifikus. Kerüld a bonyolult nyelvezetet. Ha te magad belezavarodsz a promptba, a modell is eltévedhet. Mondd meg pontosan, mit szeretnél. Értem.
Ne azt mondjam, hogy éri valamit a konzolokról, hanem éri 3 bekezdést az 5 legjobb videójáték konzolról, informatívan, laza stílusban. A vikös. Pontosan. Harmadik tipp. Inkább utasíts, mint korlátozz. Hatékonyabb, ha megmondod, mit tegyen a modell, ahelyett, hogy felsorolnád, mit ne tegyen. Például csak a konzol nevét, gyártóját és évét írd le jobb, mint a ne írj játékcímeket. Negyedik, kontrolláld a kimeneti host. Ezt megteheted a modell konfigurációjában, vagy akár a promptban is, például magyarázz el a kvantumfizikát egy tvárt hosszúságú üzenetben. Ötödik, használj változókat. Így a promptjaid újra felhasználhatók lesznek, csak a változó értékét kell cserélni, például egy város nevét. Ez különösen hasznos alkalmazásokba integráláskor. Változok, mint a programozásban. Ügyes. És a kvantumfizika threadben? Na, azt megnézném. Hatodik, kísérletezz. Próbálj ki különböző megfogalmazásokat, stílusokat, prompt típusokat, sőt, különböző kimeneti formátumokat is, mint a JSON. Igen, és a JSON használata nagyon előnyös lehet struktúrált adatok kinyerésénél. Sőt, bemenetként is használhatunk JSON sémákat, hogy pontosan definiáljuk a modellnek, milyen adatstruktúrára számítson, ez segít a fókuszálásban és csökkenti a félreértéseket. És ami elengedhetetlen, a 7. pont. Dokumentálj! Mentsd el a próbálkozásaidat, a promptokat, a beállításokat, a kimenetet és hogy működött-e. Hidd el, később hálás leszel magadnak, amikor vissza kell nézned valamit, vagy egy új modellverzión teszteled a régi promptokat. Jaj, a dokumentálás. Azt mindig elfelejtem, te igazad van, biztosan hasznos. Mondjuk egy Google-es head táblázat. Az jobban néz ki, mint a macskakaparásos jegyzeteim. Egy utolsó technikai említés, a multimodal prompting. Itt nem csak szöveget, hanem képet, hangot vagy más típusú adatot is használhatunk bemenetként a promptban, de ez már egy külön téma. Valóban. Hát, kedves hallgatók, körbejártuk a prompt engineering világát. Beszéltünk alap- és haladó technikákról, mint az írósot, viewshot, kod, react, konfigurációs beállításokról, kódolási tipekről és végül a jó gyakorlatokról. Én rengeteget tanultam. Már nem csak misztikus varázslatnak tűnik, hanem egy izgalmas eszköznek, amivel jobban szót érthetünk a mesterséges intelligenciával. És a JSON az új kedvencem. A lényeg a kísérletezés és a tudatos tervezés. Reméljük, hasznos volt ez az áttekintés. Köszönjük, hogy velünk tartottatok a Kódkonyhában. Találkozunk legközelebb. Sziasztok! Sziasztok!